Jó, szeretettel üdvözöllek, bemutatom Millás Bélát, az Árkádia Fényei Spirituális Egyháznak alapítóját és vezetőjét. Üdvözlünk Béla itt New Yorkba, és ezt szeretettel. Azt szeretném megkérdezni tőled, hogy mikor és hogyan indultál te el spirituális utadon? Május 24-én lesz most 2020-ban 32 éve. Elindultam. Mikor elindultam, nem tudtam, hogy spirituális úton indulok el. Akkor elindultam egy olyan úton, ami szembe ment azzal a világgal, amiben éltem. Abból a világból egy kicsit elegem volt. Úgy éreztem, hogy egy non-stop hajtás, úgy ahogy most látom, az emberek ugyanezt teszik. Egy non-stop küszködés és harc. És én igazán beletettem abba a világba, és napi 20 órát, és ugye 5-ről 6-ra nem ment az ember, és volt egy pillanat, amikor megálltam, hogy mi értelme van ennek így. És akkor jött egy másik érzés, hogy talán másról is szól az élet, nem csak arról, hogy pénzt gyártunk, és gyerekeket, és házakat, és nyugokat, és problémákat. Megálltam, és akkor jött egy másik érzés, egy másik információ. Elmentem, megtanultam a reikit, mert fej és gyomorfájással küzdöttem, és a spirituális utam úgy kezdődött, hogy nem tudtam, hogy azt kezdem, hogy egy gyógyító technikát kerestem, ami nem volt akkor sem a gyakorlatban a mi világunkban és az orvoslásban sem. És mint az orvoslás 3 évig nem tudtam megoldani, azt megoldottam 2 hét alatt ezzel. És valahogy így a maga a siker és az új íz elkezdett engem vinni előre, húzni és keresni, hogy már nem az érdekelt, hogy meggyógyultam, az, hogy mi ez az erő, amelyik ezt tudja csinálni. És elkezdtem keresni, 32 év ez még nem volt könnyű Magyarországon és Európában, de valahogy tudtam előrébb jutni, és ugye kerestem, kutattam más módokat, angyalokat, majd utána ugye nagy lépés kezdődött, elkezdtem a világot járni, Kína, India, Afrika, Ausztrália, Új-Zéland, Fidzsi, sámánizmus után jártam, kutattam, megtaláltam, megéltem, majd elindultam ugye Dél-Amerika, Közép-Amerika, sok helyre, ugye, ahol még lehetett ez az ősi tradicionális módszereket megtalálni, megkeresni. Aztán minél többet értettem és találtam meg, annál nagyobb belső erő mozgott bennem, lüktetett bennem, ami valahogy egy belső pozitív kényszer volt, hogy ezt hozd meg. Ez a világban nincs jelen, ez nem lehet, hogy elmúljon, vissza kell hoznom ugye a fehér ember világába. És ráadásul a magyar ősiséggel ugye szoros kapcsolatban voltak a gyógynövények, a gyógyító asszonyaink, az aranyasszonyaink, a rímaasszonyaink, a sámánizmus, és ugye hát nem csak a világnak egy idegen dolgát találtam, a közösségünk egy darabját, a szellemiségnek egy darabját. Aztán elkezdtem, ha lehet úgy mondani, minél több ajtót nyitottunk ki, minél több nyílt ki, és abból tudni kell ugye rostálni, hogy melyik az, amelyik előre visz, hátra visz, és elkezdtem én is ugye továbbadni ezt, amit megértettem, de mindig csak azt, amit megértettem, nem azt, amit megtaláltam és megkaptam, meg megvettem, hanem mindig azt, hogy megértettem. Akkor megértettem, továbbadtam, egyre több ember volt erre kíváncsi, és ugye kellett valami hivatalos keret, valami hivatalos közösség, ahol ezt szétszórta az ember, mert ugye maga összejött 400-500 ember, a gyülekezési törvény szerint is ugye nyug volt. Maga az egyházat, mikor létrehoztuk, nem az volt a célunk, hogy egy újabb birkóolót hozzunk létre, ahol emberek korlátozva és becsapolnak, hanem egy olyan helyet, ahol megnyilvánulhatunk, elmondhatjuk azt, amit mi hordozunk. Ez volt az egyház megteremtésének a indítórugója. És megcsináltuk Magyarországon először az egyházat, nagyon sikeres volt, óriási léptekkel rohant. Majd a magyar kormány ugye akkor a kis egyházakat, nem csak minket, több mint 300 kis egyházat betiltott, vagyis leamortizált, és akkor nyitottunk ugye nemzetközi színpadra, és ugye Amerikai Egyesült Államokban egyházként, ugye nagy egyház vagyunk itt Amerikai Egyesült Államokban, a ti országotokban, Kanadában, ahol most te élsz, nem a te országod, de ahol te élsz. Európában sok országban vagyunk jelen egyházként, és ugye a tanítványi most is legutóbb ugye Svájcba jegyeztettek be bennünket tanítványi, Hollandiában, Európában nagy egyház vagyunk, ott vagyunk jelen, Szlovákia, Románia, Német, több helyen jelen vagyunk a világban, de a maga a
papjaink azok a világnak kb. 50 országában dolgoznak és jelen vannak. És tesszük a dolgunkat, tehát még egyszer valahogy ez vagyok én, ez az ember, aki gyerekkoromtól az első fizetésemet 6 évesen kaptam, mindig szívesen elmondom a földrepel szedésért, és azóta szinte nem álltam meg, tehát ez a napi 20-24 óra ugye kevésnek tűnik mostanában, és én most, hogy kinyílt ez a nagy világ, és ugye nem csak Magyarország, ugye természetesen, hogy még többet követel az embertől, és hát azért 62 éves, és igyekszünk a toppon lenni, és precízen tenni a dolgunkat, és még több embertestvérünket megérteni ezen a bolygón. Köszönöm.